mondom, hogy... Hát, akkor tényleg, gyere, András! Elmondtad! Nem jött a nem jó! András, segítsél már nekem, András! Ne nyúljál már bele! Így kell belejúlni, így! Hát ilyen! Az orrról! Így kell belejúlni! Na, orrról segítsél! Segítsél rá! De nagyon durván! Már mit tudjuk? Nem baj, Szépen nyúljunk meg, első fejt nyújt rá, nem kell. Járos megássanak azzal, hogy nem kell, csak segíteni kell neki lefele, meg hátul, mert nem tudja, hogy elég ki. Na. Elszakad, de nem nyújt. Nem szakad el, csak lassan kell. Fontos, hogy a köcsög Elfogják fogod, kapcsolják le. tartsuk a fejed birka. Nem mindegy, de Szerintem lehet, hogy viccesen gondoltam. igen, húzzad a kötet. De hogy? Nem volt. Nagy segítsek rá! Várj! Ne várj! Zsolt, ne érjétek! Várja, újat fogok tartani. Úgy. Várja, átadjuk hozzá. Megvan. Na most ez meg lesz, gyere. Meg lesz. Nem, szépen jött. Szép. Jó. Fújjad! Fújjad! De jó volt, várjál, mert fegyék, ugye? De Zsolti, itt segít már Ó, ez orra úszát.